volt figyelőnek, nem volt rakva egy ilyen, te is figyelj. Nem hiszem. Ott nevezték süteményesnek. Ahol ebédítünk részt. Nem mutat segítsen. Másfél méterre a hűtőszek láda. És az volt rajta, hogy sajnos nem kezdő asztalra. Az egyik erdész fogta a kezembe. Elmegy mindenki. Haza a szövama. Maradjak nyugodtan, lássák, Hát, hogy mindent hova itt a sajnos elhoztam. Nem tettük ki. Nem mondom, paprikás elföld, ne törjük be. Pedig akkor már második aggodalmunk volt, és még. Megint elmész, és Reggel is meg átmész. Kocsiba sem. Na legények akkor most is. Hát jó, hát próbálok. Jó hangzott, ugye? Még nem de nász, mit szóltál. Ezek már csak lepények. Halló, figyelj, hova mentek ti? Elég, hol készítök? Vagy öltözik a lány. Tudok a lány. Bázik? Nem. Vacsora lesz. Baden-Baden, nem? Vacsora lesz. Rád is van. Megmaradt? Vacsora lesz, és rád is van. Holnap. Máma. Meg főleg rád is van. A vacsora az szerintem csak a nászasszonyja lesz. Az fog És kellni kettő. az autóba. Kis levest, az jót tesz éjszakára. Mit fogsz? Jobban Van a bizony. leves, mit akarsz a leves? Már szabad. De most már szabad. Minden Nem is szabad. tudhatod. Hagyjál, Ja. mert tomó. Este. Fél órát. Van neki, szia Berti! Ide! Hol? Ja, Szia, Berci! Bújdat. Igen. Te is oda! Eljön eszembe, hogy az egyik film van. Gyagyás. Nem. Mert az egyik film van, a másik nem. Milyen meleg van itt. Gyagyás. Persze, mert... Milyen című? Nem megy a fűtés. Már igen nem megy. Nyomtuk a levegőbe. Annál ide. Hát mi megmondunk meg vagyunk. A leves meleg, ahogy Nász mondta, nincs időben, Én elmék valahova, én este vacsorázni. Nálunk azt mondja. De akkor meg kell állni Hát nincs meg magunk. Nincs este? Hát hol van az este? Hát engem az érdekel. Akkor is vacsorázni akkor. Hagyjad. De akkor még vágj az asztalra. Hova életbe? Ez az! Vacsora. Hát ne szarozzál. Hát így van. De akkor Oda is engednék, mert mindjárt Keményen lépjél. állunk fel a székre. De. legyen, hogy nincsen. Az a legjobb! A nem tőle nem fogy. Elég. Az a legjobb, ha nem tőle nem fogy. De azért csinálunk.